kérlek szépen ez a tűzvédelmi szabályzás, itt ez a tűzvédelmi szabályzásokban, a tűzvédelmi szabályzásokban ez ez nem szabályos különben, ez különben nem szabályos, ez tűzvédelmi szabályzás nem szabályos, mert ez tüzet is okozhat. Hogy? Hát itt kérdezében itt poroltóval lehet csak itt eltölteni, poroltóval szabad csak itt eltölteni, poroltó készülékkel szabad csak eltölteni, és a vízzel nem szabad eltölteni vízzel, mert áramot vezet. Igen? Na most itt kérdezében itten ez a villanyóra, ez a 380-as, ez a 220-as óra, ez a főkapcsoló, amikor áram alatt van mostan, ha ezt lekapcsoljuk, kérem szépen, hogy most lekapcsoltam, ezt fölhúztam, és ezt most van áram, amikor, ha nincs, ezt az egészet áramítani, akkor csak szabad vízzel oltani. Itten akkor szabad vízzel oltani, itten kérem szépen vízzel oltani, itten. Na most itten kérem szépen, most ide bemegyünk ide a helységben, bemegyünk ide fogunk ide bemenni. Ide most ez az emetős tűzhelyig is, ez az emetősnek a tűzhelye, az emetősnek a tűzhelye, ez is nagyon tűzveszélyes, okozhat. Most kérdezében ez a pohár se szabadott, hagyni ezt a poharat egyáltalán, hogy most valaki bekapcsolhassa véletlenül, és tüzet is okozhat. Na most kérdezében ez az emetős, így most lekapcsolva, de most fényképezte. Így most lekapcsolva az áramot, most fel van kapcsolva az áram alattban, most különben, így ez is mind a kettő, ez fel van kapcsolva, ez most fel van kapcsolva, az kérem szépen, ez olyan áramot vezetesz, emetős áramot vezetesz kérem szépen, hogy ez kigyullad, ez ki talál gyulladni vérdegyen. Bocsánat, főigazgató úr, még annyit, hogy tűz esetén a mentést hogy kell megszervezni? Tehát, hogy a mentés, a vízkiállódott, a mentését. Nézzük meg a vízkiállódott, ezt a kiállódott, ez a vízkiállódott, kinyissuk az ajtót, így ki lehet menekülni. Így ki lehet menekülni, itt a vízkiállódott, ki lehet menekülni, a kiáltó lehet itt kimenekülni, ha miatt tűz van. A sábugári tűzoltókat ki lehet hívni, a sábugári tűzoltóságot ki lehet hívni, a sábugári tűzoltóságot ki lehet hívni, sábugáriakat, és azok még ilyen porra oltsák el az emetős tüzet, de vízzel nem szabad eltölteni vízzel nem szabad eltölteni vízzel, mert emetős tüzet okozhat, mert vizet is, áramot is vezethet, és agyon is vághatja az embert is, és itt a lépcső, tetszik jönni, itt a lépcső, ez a vízkiáltók a lépcsője, a vízkiáltók tetszik el adás, hogy itt az a vízkiáltók, fényképezze ezt a vízkiáltót. Ez a vízkiáltót, itt lehet menekülni, ha fönn tűz van. Most így fölmegyünk így, kértem, hogy gyere szépen föl. Így ez az emetős áramvezeték, emetős nagy feszültséged alatt van. Nagyon bugad az áram. Ez nagyon veszélyes, egy nagyon veszélyes dolog ez. Ez nagyon életveszélyes. Tehát összefoglalva nagyon veszélyes. Összefoglalva veszélyes, nagyon. Ez
Az egész kitalál, az egész kigyullad, az egész aztán akkor végában az egész kigyullad, az egész akkor polótóval azt csak elutani, vízzel nem tudod elutani.